Ezúttal egy új oldattal fogjuk tesztelni a vízzel történő reakciót, a fenolftalin oldattal. A fenolftalin olyan, hogy jelzi a bázikus, azaz a rúgós kémhatást, amik ezek az alkáli fémek okoznak. Most fenolftalin oldatot csöpögtetek a vízbe. Miután ez megtörtént, ugyanúgy a káliummal fogom most kezdeni, és megnézhetjük, hogy hogyan reagál fenolftalin oldatba a vízzel. A fenolftalin semmiféleképpen nem befolyásolja a kálium reakcióját. Nos, az oldatunk, amint látszik, jelentősen elszíneződött. Ez a rúgós kémhatás miatt van, amit a kálium csinál a vízzel. Káliumhidroxid fejlődik, ami rúgós kémhatású. Most nátriumot fogok vízre tenni, de úgy, hogy be is gyulladjon.